Sok szeretettel köszöntöm a sportgazdaság nézőit. A mai témán kedvéért egy kicsit elkanyarodunk a gazdaságtól, viszont nagyon is sokat fogunk beszélni majd a háttérről. 4 vendégünk van a mai napon is. Szabados Gábor, sportközgazdász. Várhidi Péter, korábbi szövetségi kapitány. Gerei Imre, aki szintén volt szövetségi kapitány, és jelenleg az MLS szakmai bizottságának az elnöke, és Monc Attila, sportújságíró kollégám és közgazdász egyben. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Én azt gondolom, hogy mindenki kitalálhatta, hogy vajon mi lesz a témánk, de ha mégsem, akkor nézzék meg. Magyar legyen vagy külföldi, idősebb vagy fiatalabb, klubedzői vagy kapitányi múltja legyen, ismerje az NB1-et vagy ugorjon fejest az ismeretlenbe. A mai napon a sportgazdaság is beszáll az országos szövetségi kapitánytotóba. De mi egy kicsit más szempontból igyekszünk megrajzolni a következő labdarúgó kapitány portréját. Mielőtt azonban erre tennénk egy kísérletet, azelőtt természetesen szeretném megkérdezni elsősorban a 2 volt szövetségi kapitányt, hogy melyek voltak azok a gondolatok, amelyek az elmúlt hetek kapcsán a fejetekben jártak az elmúlt napokban. Imre? Hát én nagyon-nagyon fel voltam dobódva egészen múlt hét csütörtökig, mert 3 napig voltam, itt Budapesten rendezték, az Interkontinentálban, a Honvéd pályán és a Telkiben egy nagyon nagyszabású 54 országból jöttek olyan szakemberek, akik a felnőtt képzéssel foglalkoznak, és a díszvendég Sir Alex Ferguson volt, és bizony azt kell, hogy mondjam, hogy egy olyan karizmatikus egyéniség óriási hatással tett mindenkire. Aztán jött a péntek, és hát tulajdonképpen azt hiszem mindenki lelombozódott, mert egy ilyen eredményt senki nem várt. Elég nagy lehetett a kontraszt akkor a 2 élmény között. Így igaz. Péter? Nagyon nehéz, mert amikor az ember átél egy ilyen súlyos vereséget, most teljesen mindegy, hogy valaki edzőként, játékosként, vagy a tévé előtt, vagy esetleg mondjuk Hollandiába éli át ezeket a negatív élményeket, akkor valami egy olyan óriási arcúcsapás, hogy megint nem sikerült valami olyat, amit talán elvárt mindenki. Viszont nem lennék őszinte, ha nem mondanám, hogy abban a pillanatban, amikor ennek vége van, akkor egy edző, akiben érez magába még erőt, akkor rögtön elkezd azon gondolkodni, hogy mi a kiút. És azért a kiútat lehet itt ebbe találni. Na, erről természetesen fogunk még beszélgetni, de mit gondol a közgazdász, illetve az újságíró akkor, amikor ilyen eseményeket lát? Mert nekem az a tapasztalatom családból is, hogy a közgazdászok mindig egy kicsit másképp gondolkodnak a sportról is egyébként. A legnagyobb félelmem nekem az, hogy mit fog ez a 2 mérkőzés, tehát mind a hollandiai vereség, mind az Andorra elleni veresége felérő győzelem a magyar futball megítélésén, a szurkolók hozzáállásán okozni. Tudjuk, hogy ez nyilván negatív hatás lesz, de ez mennyire lesz mély. Onnan hogyan tud visszajönni a magyar futball presztízsbe, ami amúgy sem volt, eddig sem volt különösebben jó. 2 lehetőség van véleményem szerint. Az egyik az, hogy sikerül úgy elindítani egy új folyamatot, egy új szövetségi kapitánnyal, adott esetben egy új válogatottal, új iránnyal, ha ez valóban egy új irány, tehát nem csak embereket cserélünk ki, hanem tényleg egy komoly stratégiai elhatározás, amely esetleg pozitívvá forgathatja mindazt a negatív energiát, ami itt most előjött emberekből a vereségek kapcsán. A másik, a rosszabbik verzió az, hogyha egy közöny valósul meg, és mindenki úgy áll hozzá, hogy most már bármit is csinálunk, ez nem lehet jobb. Valahogy ezt a negatív erőt kellene pozitívvá átforgatni, és azt megoldani, hogy mindenki tudjon tenni az újításért, pont ahogy Péter is mondta, hogy van irány, tehát azért el lehet indulni valamerre, csak tényleg ezeket a negatív energiákat kéne arra felhasználni, hogy mindenkinek legyen ereje, motivációja ezt megvalósítani. Az az érdekes, hogy én azt gondoltam volna a mérkőzés végén, hogy itt 2 vélemény lesz majd, amelyet lehet olvasni, akár újságírók tollából, akár az interneten, a hozzászólóktól. 1000 millióféle vélemény volt. Olyan dolgok merültek fel, amit én álmomban nem is gondoltam volna, hogy néző, szurkoló fog róla beszélni. Gondolom neked is ez volt a tapasztalatod, és a sportújságírók körében is nagyon sokféle véleményt hallgathattunk. Én igyekeztem reálisan nézni a váltott szereplését. Én nem vártam továbbjutást egy pillanatig sem. Tehát előtte is azt gondoltam a sorsolásnál, itt a 3. hely ebben a csoportban óriási siker. Így, ahogy elértük, meg így, ahogy milyen lett a vége, így azt gondolom, hogy nem lehet sikernek minősíteni, de azt tudomásul kell venni, hogy ebben a csoportban legalább 2 csapat jobb nálunk. És az most, hogy Törökország vagy Románia lett a második, az tulajdonképpen szerencsém múlt. Kapitány kérdés ez?
Én azt gondolom, hogy ez túlmutat egy kapitány kérdésen. Tehát én félek attól, hogy itt majd megint beleesünk abba a hibában, amiben a 2000-es években folyamatosan beleestünk. Tehát most 2013-at írunk, eddig 7 főállású kapitány volt a 2000-es években. Az ugye átlagban 2 év, ami pont egy selejtező sorozatnak a hosszúsága. Tehát mi mindig eredménycentrikusan próbálunk igazolni, és nem rendszer szemléletben igazolni. Tehát nem volt olyan kapitányunk, akire azt mondtuk, hogy tessék, írjon rá egy 10 éves szerződést, és azt 6. ha szakad, vigye végig, de úgy, hogy az ő rendszerét is vigyük végig. Mert kb. 10 év az nem, ami alatt fel lehet nevelni egy olyan generációt, amire már rá lehet mondani azt, hogy na ez már a miénk, vagy ez már az övé, és akkor utána lehet számon kérni az eredményt. Hogy ez majd lesz, vagy nem lesz, ezt most még nem tudjuk, hiszen Csányi Sándor ezzel kapcsolatban nem nyilatkozott, viszont nyilatkozott kapitány kérdésben. Mint most körülbelül 7-8 név van, ezek közül külföldi név, ezek közül 3-4 olyan, amelyek európai top csapatot, top válogatottat vezetett már, de az igazság az, hogy valószínű, hogy külföldi lesz. Nem látom egyenlőre, hogy ki lenne az Magyarországon, aki képes lenne ezt a munkát most megfelelően ellátni, de ez nincs eldöntve, tehát folyik a gondolkodás, kapkodni nem szeretnénk semmiképpen, tehát még várunk különböző helyekről javaslatokat, és mi is gondolkodunk különböző emberekben. Szeretnénk egy nagyon jól képzett, jó tapasztalatokkal rendelkező, és egy nagyon kemény edzőt. Mit szóltok ehhez? Én azt gondolom, hogy az, hogy külföldi kapitány lesz, azt ugye itt deklarálta az elnök úr. Én inkább arra vagyok kíváncsi, hogy mi alapján választunk külföldi kapitányt. Nevet fogunk választani, aki nagy csapatokat irányít, de mondjuk építkezésben már kevésbé jártas, vagy fogunk választani egy olyan kapitányt, aki képes lesz felhúzni itt egy olyan rendszert, szisztémát, teljesen mindegy, hogy nevezzük, ami működőképes lesz hosszú távon is, és aki megkapja a türelmet is még ezért. Hát de ez az, mert rendszert felépíteni csak így lehet. Türelmet nem találunk, azt mondom? Nem, olyat nem találunk, akit hosszú távon fog gondolkodni. Mert? Mert külföldiben ilyen nincsen. A külföldinek az eredménycentrikussága az erénye. Pontosan azért lett neves szakember, mert eredménycentrikusan tudod gondolkodni, tudod dolgozni. Ő nem fogja adni a nevét egyetlen egy pillanatig sem ahhoz, hogy az első 1-2 évben sikertelenség vegye körül. És akkor hogy találunk olyan külföldi kapitányt, akivel sikert lehet elérni 1-2 éven belül ezzel a válogatottal? A legfontosabb dolog, és végig ez a nagyszerű ember hatása alatt vagyok, és fogom mondani, hogy a tisztelet. A tisztelet, tehát itt azért nagyon fontos most az... Sir Alex Fergusonról igen, beszélünk, ugye? igen, a tehát a tisztelet a legfontosabb dolog, és én úgy gondolom, hogy kell lenni olyan szaktekintélynek lenni, hát ahogy hallottam az elnök urat, külföldi szakemberbe gondolkodik, aki képes olyan mikroklímát kialakítani, ami igazán nagy rangot jelent a válogatott játékosainknak, mert látva itt 1-2 megjegyzést a külföldön játszó játékosok részéről, mintha kinőttek volna bennünket. Nem akarok én elmenni olyan tekintetben, mintha a régmúlt új gazdagjai jutottak volna eszembe, hogy hazatértek, hazajöttek és elmondják a frankot, de mindenféleképpen kell azon gondolkodni, hogy egyértelmű olyan embert kell választani, akinek nagyon komoly tekintélye van, és mindenki pontosan tudja, hogy a feladat ugyanakkor harmonizálni kell a magyar viszonyokkal, tehát ismerni kell, ami... De ezt akkor viszont hadd kezdjem mind a két kapitány úrtól, hogy lehet-e úgy kapitányt választani, hogy választunk egy embert, akinek a rövid távú sikere fontos, és közben a hátteret meg teljesen elhanyagoljuk. Azt kire bízzuk akkor ebben a helyzetben? Vagy most mindenki azt mondja, hogy nincs rend az utánpótlás nevelésben, nincsenek feltörekvő fiatalok, nincsen semmi. Nem egészen, ez nem egészen így van, hogy nincsenek feltörekvő fiatalok, vannak feltörekvő fiatalok, vannak nagyon-nagyon komoly nehézségei a futballunknak. Ez például az egyik az, hogy
a kiválasztás, ami most nem ide tartozik, a másik része, hogy tudjuk a tehetséget gondozni, és a 18-19 éves korban hogy tudjuk beemelni a profi futballba, az első osztályba, a magyar első osztályba, de addig, amíg tucatlégiósok garmadája van itt nálunk, és játszanak a csapatainkba, addig ez egyelőre csak óhajtató. Na itt kellene kiindulnunk. Itt kellene kiindulni, nem a kapitány kérdés itt a legfontosabb a magyar futballban. Tehát volt a játékosunk, ugye Szalai Ádám, mondjuk ki, hogy ő volt az, aki azt mondta, hogy 20 éve hazudunk, és 20 évbe csapjuk be a közvéleményt. Igen, csak az a 20 év, ha visszagondolunk, ő akkor 5 éves volt. Igaz? Egyrészt nem tudhat semmiről, ez az egyik oldala. A másik oldala pedig az, hogy abban az időszakban, amikor erről a 20 évről beszélünk, folyamatosan már 20 éve beszéltünk arról, hogy kéne az utánpótlásba változtatni, és nem sikerült változtatni, mert nem áramlott bele semmi. De akkor itt álljunk meg egy pillanatra Szalai Ádámnál, mert szemmel láthatod, akkor ti nem értetek egyet vele, de mi az, amiben egyet tudtok érteni vele, és mi az, amiben egyáltalán nem? Hát talán egyetlen egy dolog az, amiben egyet tudok vele érteni, a realitás. Hogy valóban a realitás azt mondatja a jelen pillanatban, hogy nem vagyunk a világ élvonalában. De nem erre mondta, hogy 20 éve átverjük egymást? Erre a témára mondta, hogy 20 éve átverjük egymást, nem? Nem, ott az már sokkal bensőségesebb és személyre szabott volt, és sokkal több embert, játékostársát és edzőjét, vagy különböző edzőket, vagy vezetőket talált meg azzal, hogy becsapunk mindenkit, és nem dolgozunk úgy, ahogy kellene. Csak éppen a gyerekkorból indul ki minden. Azt mindannyian tudjuk itt, akik itt az asztalnál ülünk, hogy a képzés az általában 12-14 éves korig kellene minden gyereknek megtanulnia azt, ami a futballról szól. Az összes többi, az már a taktikai elemek, a játékrendszerbe való elhelyezkedés, stb. És az akadémiák honnan indulnak? Nem a 8 éves kortól indulnak az akadémiák. És az volt a legnagyobb probléma, hogy az elmúlt 20 évben, ha már visszatérünk ugye Szalai Ádámhoz, pontosan azokban a korosztályokban vagy kezdőedzők tudtak dolgozni, mert őket tudták megfizetni, vagy ők voltak azok, akik azokat a 20-30 ezer forintokat elfogadták, mert beszéljünk akkor nyíltan, 20-30 ezer forintokat kaptak. Nem egészen. Nem, most már azért ebbe változó. Van, ahol a mai napig is így van, én erre tudok konkrét példát is mondani. De nem ez az általános. Az összegről beszélek, igen, nem pedig a szakmai tudásról. Vagy pedig az idősebb, lejárt, kicsit azt mondom, hogy lejárt szakmai tudással rendelkező edzők, akik még bevállalták azt, hogy edzősködjenek a gyerekekkel, és elvállalják. És ez az, amiről nem beszéltünk őszintén soha. És végre egyszer már tudunk erről milyen azoknak az edzőknek, akik gyerekekkel foglalkoznak, mert számos sportágban beszélgettünk arról, hogy nem fizetik meg őket, de ha legalább egy kis erkölcsi elismerést kapnak, akkor már hajlandóak ott maradni a pályán, ezért is csinálják, és ezért tudják továbbadni a gyerekeket. Igen, csak nem volt, aki számon kérje rajtuk. Hát egyedül dolgoztak ezek az edzők. Nem volt egy vezető, akinek van egy követelményrendszere, aki elmondja azt, hogy az UEFA-nál megtanulja, különböző klubokhoz kijár, megtanulja, hogy kell a gyerekekkel foglalkozni, hogy kell őket képezni, és az a vezető számon kéri azt a fiatal vagy idősebb edzőt, hogy valóban megtette azokat a követelményeket, amik erre kell. De az Attila pont ezt kérdezi, hogy kell egy olyan szövetségi kapitány, aki arra is garancia, hogy a rendszer másképp fog működni, és garancia arra, hogy a rendszer már 4 éves kortól fog elkezdődni, és így lesz felépítve, hogy mindenre rálátása legyen. A dolga. Akkor viszont úgy fogunk szerződtetni egy kapitányt, hogy tulajdonképpen kell építeni kapitánytól függetlenül egy piramist, és kell működtetni egy válogatottat? Hadd segítsek annyit, hogy van egy olyan emberünk, Bot Józsefnek hívják, aki a szakmai és képzési igazgatója a Magyar Labdarúgó Szövetségnek, és az utánpótlás válogatottak mindegyike hozzá tartozik, a sportigazgatója a Nyilasi Tibor. Tehát ők 3 éve elindultak, egy olyan fejlesztésen mentek át, amit egy belga kutatócsoport itt van, és elemez, átvilágítja őket, és az első benyomások igazából jók nekik, tehát az az irányt kell a klubokba is tulajdonképpen továbbvinni, az akadémiákra is, mert ez a rendszer elindult 3 évvel ezelőtt, hát most vagyunk olyan pillanatban, hogy tulajdonképpen ezt az érzést ki kell vinni azokra a helyekre. Most ez hány éves kornál tart ez a rendszer? Hát most itt 15 éves kor. Tehát például az U21, U19-től fölfelé mindent elfelejthetünk? Semmit nem felejthetünk el, mert... Ott is vannak azért tehetségek, egy-egy tehetség mindig van.
Tehát azért nem, az csak a rendszer maga nem volt Ugye, jó. nem játékos értem, a rendszer nem volt jó. És ebben a rendszerben már benne vannak a 4 és 16 év közötti játékosok, amiről az imént beszéltél? A legnagyobb probléma a 4 és a 12 éves kor közötti időszak. Itt a Szalai László, aki a felnőtt képzési igazgató lett, ezt a képzést célozta meg, mindenféleképpen hatékonyabbá kell tenni, és valóban el kell ismernünk mindnyájan, hogy nagyon kevés az elkötelezett edző, aki ezekkel a gyerekekkel speciálisan korosztályonként foglalkozik. Ha már külföldi szövetségkapitányban, edzőben gondolkodunk, nem lenne esetleg célszerűbb azokra a területekre hozni külföldi edzőt, ahol eldőlnek ezek a kérdések? Tehát jó helyen jár, jó a vége, tehát ugye most arról van szó, hogy keresünk egy szakácsot, aki mindenféle alapanyagokból majd főz valamit, de ugyanolyan alapanyagot fog kapni, amilyet az előző szakácsok kaptak. Tehát nem arra kellene esetleg nagyobb energiákat, anyagi javakat, mert nyilván ugye külföldi edző több pénzbe kerül. Tehát nem arra kellene nagyobb energiákat, anyagi javakat fordítanunk, hogy például akkor az akadémiák edzői karát megújítsuk külföldi szakemberekkel, akár lejjebb menve. Tehát de még az akár lejjebb mennéről van szó, mert igen, ugye az akadémiákat az imént tisztáztuk, vannak is egyébként ott külföldi segítségek. Itt hiányzik, ide kellene. Olasz van a Honvéd Akadémiának, a Magyar Akadémián. De ide kellene a volt játékosokat. Igen. A volt játékosokat kellene meggyőzni arra, hogy az ő tudásukat, akik mit akár külföldön, akár az NB1-be, akár a válogatottban összeszedtek maguknak, azokat kezdjenek el edzősködni a gyerekekkel. És ott mutassák meg, és ne csak elméletben, hanem szemléltessék azokat a technikai dolgokat, amiket egy gyereknek meg kell tanulni. Én mindig azt mondtam, hogy az NB1-be félkész futballista kerül föl. És ez nem lehet erről mellé beszélni. Mert valóban így van, hogy minden gyerek gyakorlatilag felét tudja annak, amit kellene tudnia. Vagy nem tud fejelni, vagy nem tud a rosszabbik lábával rúgni, vagy egyáltalán nem tud passzolni, vagy nem tud cselezni, stb. De 2000-es években én, amiket utána olvastam, Európában 4 olyan kifejezetten sikeres utánpótlás modell volt 4 országban, ugye nyilván a spanyolok most eléggé látványosan teszik, amit tesznek. A másik ugye Németország, amelyik a 2000-es EB kudarca után mondta azt, hogy na akkor itt most teljes söprés van, és fölépítünk egy új modellt, és most ott tartunk, hogy 2008 óta minden világversenyen dobogósok voltak a felnőtteknél, illetve 2008-ban egy hónap hiány minden korosztályban ők voltak az Európa-bajnokok. Ez mellett ott van még a 2 német alföldi ország, ugye Hollandia már mondhatjuk azt, hogy évtizedek óta az Ajax modell néven elhíresült rendszert alkalmazza, és a negyedik az a Belgium, amit ugye itt Imre bácsi is említett, hogy most ők vannak itt. Ugye a belgák, volt egy nagyon jó korosztályuk a 80-as években, a Schifo, Van der Eycken féle brigád, és most ott van egy olyan csapatuk, amiről komoly szakmai elemzők írják azt, hogy jövőre ebből VB elődöntő lesz. És ők 10 évet rááldoztak erre, hogy ezt az Azár, Kompany féle generációt elhozzák odáig, ahol igen, most vannak. Magyarországon is kéne egy olyan generáció végre, amelyik sikert tud elérni. Arra lehetne építkezni. Akkor lehetne elhitetni mindenkivel, hogy van jövőképe a futballunknak. Addig, ameddig a félkész termék érkezik meg, addig nincsen elfogadva sohasem. Ezért rendkívül kíváncsian várjuk a Double Pass, ez a neve ennek a belga cégnek, amelyik tulajdonképpen 15 utánpótlás műhelyt világít át, és a konklúziókat le fogják ők vonni, és a végkövetkeztetéseket minden egyes utánpótlás műhelynek nagyon komolyan kell venni, hiszen 10 éve indultak el Németországba, a Bayern München, Hamburg és a többi csapatnál elvégezték már, kérték őket 3-szor a 10 év alatt, és mindig tudtak azért újat és újat mondani, és ilyen felfelé mutató spirális rendszerbe a javítási szándékkal érkeznek oda, akár a struktúrára, akár a szakmai munka minőségére, hatékonyságra. Én nem dolgozom a magyar futball, ezért inkább csak kérdezni tényleg a tiszteletet megtartva, hogy amit a belgák levonnak következtetést. Van olyan szakembergárdánk itthon, aki az ő javaslataikat meg tudja valósítani és meg tudja valósítatni? Hát, van egyes helyeken, nem biztos, hogy mindenütt. De most akkor megint visszatérünk oda, amit a Gábor mondott az imént, hogy akkor, hogyha ilyen kudarcok fogják érni, ugye a válogatottat, amelyik a kirakatban van, amit mindenki lát egyébként, majd ezzel kapcsolatban, hogy ki mi mindent lát, szeretnének megkérdezni hamarosan. De szóval, hogy akkor, amikor ilyen kudarcok érnek minket, akkor pontosan a türelem az, amire senki nem fog hangsúlyt fektetni. Türelem és pénz. Na de 10 évet
én azt gondolom, hogy sem a szurkolók, sem, ugye én nem tudom, hogy az MLS vezetése mennyire lesz türelmes, vagy velük szemben mennyire lesznek türelmesek. Számomra ez ebben a pillanatban elképzelhetetlen. Pedig ott tartunk, hogy a 8-12-14 évesek képzéséről beszélünk, és ugye az alapkérdés meg az volt, hogy akkor mi lesz a következő VB-selejtező, vagy EB-selejtező ez is egy alapkérdés, igen. Tehát most gyakorlatilag amiről beszélünk az, hogy a 2026-os vagy 28-as EB-re, VB-re esetleg lesz egy jó generáció. Egy pillanat, folytatjuk majd innen, hogy fogják ezt lenyelni a szurkolók, a szakemberek és mindenki más, de csak a reklám után. Az imént azzal fejeztük be az előző részt, hogy 10 év szisztematikus építkezésére lenne ahhoz szükség, hogy ki tudjon alakulni egy olyan generáció, ami igazán sikeres lehetne, de hogy kinek van türelme 10 évet várni? Szurkolónak, vezetőnek, edzőnek, játékosnak, bárki ebben az országban gondolkodik 10 évre előre? Hogy mondjam el a saját példámat, nem tudom elkerülni. Gyakorlatilag ugye akkor mondhatom, hogy Marseille volt a magyar futballban, ugye amikor átvettem a csapatot, Máltától kikaptunk 2-1-re. És akkor meghirdetett a szövetség egy fiatalitási programot. Találtak rá egy balekot, aki ezt nagyon szépen megeszi, és majd ezt szépen megcsinálja, majd 13 hónapta lesöpörték az asztalról. Hát most akkor miről beszélünk? Arról beszéltünk végig, hogy próbáljuk meg megnézzük azokat a mögöttes generációkat, akikben vannak tehetségek, mert tényleg abban, hogy 1988-ban, 89-ben és 90-ben született labdarúgóban voltak már komoly tehetségek, egy nagy része külföldön játszott, tehát egy alapja, és szépen ezeknek adunk 30-40 meccset annak érdekében, hogy majd a 2012-es EB-re kijutunk. Majd utána össze megnyertünk 5-ből 4 meccset, és azt a törököt vesztettük el, ami az ominózus meccs volt, ugye Gerard Zoli kiállításával. Majd azt mondta utána a kis Teleki úr, hogy már nekünk jó csapatunkban, most már jött a külföldi kapitány. Most akkor milyen szisztematikáros munkáról beszélünk? Nincsen 10 év, mindenki joggal várja el, az a magyar szurkoló a kapitánytól, hogy azonnal eredményt érjen el. Azonnal eredményt érjen el, tehát a rendelkezésre álló játékosokból, akár külföldön játszanak, akár itthon játszanak, egy ütőképes csapatot kell neki felvonultatni. Ha ez külföldi, akkor külföldi. Ugyanez volt az elvárás a Váridi Péterrel, a Gellei Imrével, a Bozsik Péterrel, és lehet mondani most az Egervári Sándorral szembe is. Tehát ott, ahol egy verseny zajlik, ott nem lehet azt mondani, hogy még tessék, 1-2 évet hadd építkezzek. Nincs idő ott az építkezésre, ott azonnal eredmény kell. A külföldi kapitánynak, bocsánat, éppen az lehet egyébként az egyik nagy előnye, de most túl azon, hogy amiről itt szó volt, hogy őt mennyire tiszteli a szakma, a játékosok, stb., hogy ugyanez a közvélemény felé is jobban eladható. Tehát, hogyha egy külföldi kapitány, főleg, hogyha egy olyan top edző, amit itt ugye az MLS elnök úr említett, őt adott esetben neki jobban elhiszik azt, hogy kell még idő, jobban adnak is neki időt. Most gondoljunk csak abba bele, ugye nyilván Lothar Matthäusról ugye szakmai szempontból nagyon sok mindent mondtak, de a szurkolók az ő ideje alatt álltak legjobban a válogatott mögött, ami egyértelműen az ő játékos pályafutásának és a karizmájának szólt, de egész egyszerűen ő meg tudta azt tenni, az ő egyénisége tudta egységesíteni a szurkolókat. Csak egyetlen egy apró példát hadd mondjak, amikor Leo Benhacker Újpesten volt, és azt hiszem, talán az egyik első edzésre kiment, és azt mondta, hogy ezen a pályán nem lehet edzeni, akkor menjünk inkább Dunakeszire edzeni. Egy magyar edző ilyet hiába mondana, mert nincsen mögötte olyan tisztelet, olyan elismertség, amire azt mondaná a klub tulajdonos, hogy igen, igazad van. A külföldinek ugyanazt, amit ő mond, ha egy külföldi ugyanazt mondja, mint egy magyar, az sokkal jobban elhisz. Csak egy belsőt akartam ehhez hozzáfűzni, hogy mit engedhet meg egy külföldi és mit egy magyar. Ezt gyakorlatilag saját példámból tudom mondani, hogy a magyar, amit kér, azt mennyien már nem érdekes. Ha amit a külföldi kér, ugyanazokat a kérdéseket azonnal segítik. De Lothar Matthäus mennyivel volt hosszabb ideig a kispadon, mint nem az a lényeg, hogy meddig volt, hanem ő a Lothar Matthäus. Tehát az ő kérését azonnal el kell fogadni, és azonnal meg kell teremteni. Éppen úgy, mint ahogy bármelyik magyar szövetségi kapitányt, nem? Mindenkit lesöpörnek egy idő után, mert senki nem tud hosszú távon eredményt produkálni. Nagyon szép lenne, ebben az elmúlt időszakban azért volt jó pár kapitányunk,
külföldi, és senki nem tudott eljutni a csapattal oda. Akkor viszont vissza a kérdéshez, hogy akkor rendben van, külföldi szövetségi kapitány, meg tudja oldani azt a kérdést, hogy egyszer elmennek az egyik pályáról a másikra edzeni, vagy egyszer jobb lehetőséget kapnak az edzőtáborra, majd hosszú távon nem fognak jönni a sikerek, hiszen nem a szurkoló állítja össze a csapatot, akire azt mondjuk, hogy elfogadja őket, nem tudja befolyásolni, hogy a labdarúgók, akik a pályán vannak, hogy játszanak, és a külföldi a szövetségi kapitány, de a klubokban nem úgy foglalkoznak a játékosokkal, amiről itt az imént szó volt. Az utóbbi 2-3 évben kifogástalan körülmények között dolgozhatnak a kapitányok. Ezt azért szögezzük le. Tehát ami a pályaviszonyokat illeti, ami felkerül, mert a Bozsik Péter nem kért fel, hogy legyek itt a védőügyvédje, de hogy ők elmentek Máltára, akkor annak idején az tulajdonképpen katasztrofális volt, hiszen majdnem, hogy különgépet nem kaptak. Majdnem, hogy beestek a meccsre. Nem volt előtte egyetlen egy gyakorlási lehetőség. Na most ezzel nem lehet mit kezdeni. De alapvetően két dologról beszélünk. Az egyik, hogy ki legyen a szövetségi kapitány, ki legyen ott a szakma csúcsán, ki irányítsa a válogatottat, a másik a hátország. Ugye az eddigi percekben is hol erről beszéltünk, hol arról. Én azt gondolom, hogy mind a kettővel foglalkozni kell, nem lehet egyiket se De most már megvan a hátország. Én azt gondolom, hogy azért ne felejtsük el. Azért amit mondtam, az 78-ról indultunk, és most már a 30. helyen vagyunk. És most teljesen mindegy, hogy közben lejátszottunk egy csomó meccset, Luxemburg, Liechtenstein, Litvánia. De ismerjük el az Egervárosainak az erőfeszítését. De hát előrefelé haladunk. Persze. Hát előrefelé haladunk, tehát ne temessük el a focinkat teljes mértékben, mert azért ez most azért, mert amivel kezd az Attila is, hogy most nem élhetjük meg pozitívan azt, hogy harmadikok lettünk a csoportba. Hát de mikor voltunk utoljára ilyen helyzetben? Ezért kérdezem, hogy mind változtatva a külföldi edzőt hoznak szövetségi nagyobb a bizalom irányába, most eladható. Igen. Tehát sokkal nagyobb a irány. Itt vagyunk a tehát a szurkoló is jobban bízik benne, a játékos is, és a vezető is. Igen, de ezzel kapcsolatban nekem egy kérdésem van, amit a Gábor kezdett el pedzegetni, Behákert vegyük ki a körből. Az összes többi állítólagos nagynevű edző a sokkal inkább PR edző, mint futballszakember. Kit igazoljunk? Igazoljunk egy nagy nevet, mert most pillanatnyilag, amennyire én így olvasom az újságot. Nagy név nem fogja elválni. Nagy név nem fogja elválni. Aki nem nagy név, az Paulo Sousa. Könyörgöm, egy angol x-edik osztály, meg egy videóton kispadja után, nálam ő nem sztáredző kategória. De mi sztáredzőt nem is fogunk tudni, tehát az azért olyan megfizethetetlen kategória, hogy azt szerintem nem tudjuk mi idehozni azt a sztáredzőt. De az, hogy egy külföldi, aki azért profi szemléletű, el tudja fogadtatni magát, és a játékosoknak a fejébe bele tudja verni, hogy ő profi játékos, az viszont jelen pillanatban sajnos akármennyire is szeretjük a magyar edzőket, és szeretnénk hazabeszélni, jelen pillanatban csak külföldi tud lenni. Rengeteg játékosunk játszik külföldön, ugyanazt a mentalitást megpróbálják hazahozni. Itthon úgy látszik, a 3 nap elég ahhoz, hogy ez megváltozzon, mert 3 napot vannak körülbelül Magyarországon, és már is visszaamatőrösödnek, de hogyha egy külföldi fogadja őket itthon, elképzelhető, hogy haza tudják hozni ezt a mentalitást, és végig tudják. Ettől még lehet magyar segítő. És mi meg segítsünk az utánpótlásnak. Segítsünk el, jussunk el oda, hogy pénzt, ahogy beáramlik most az utánpótlásba, mert ne tagadjuk, mindenki arról beszél, hogy eszméletlen mennyiségű pénz áramlik a futballba. Igen, de nem a profi futballba áramlik, hanem az utánpótlásba áramlik. És ezt ne felejtsük el. Ez az egyetlen egy, ami nekünk egy mentség lehet. Dolgozzon itt egy külföldi szakember, irányítsa a válogatottat, próbálja meg azt arra ráülni, arra a szélre, hogy azért előrefelé haladunk, már elfogadottabbak vagyunk Európába, azért már jobb helyeken játszanak a játékosaink, mint az előző időszakban, akár az Imre idején, akár az én időmben, vagy akár másnak az idején. Erre próbálja meg ráülni a külföldi szövetségi kapitány, és próbáljuk meg azokat oda a pénzt beáramoltatni, az a 4-12 éves kor között lévő gyerekekhez. Pálya lehetőséget adjunk nekik, feltételrendszert adjunk nekik, minőségi edzőt adjunk nekik, akik ki vannak erre oktatva, hogy mit kell ott dolgozni, és legyen, aki dolgoztatja őket. Legyen egy feje az egésznek, aki ezt számon kéri, és utána lehet majd 8 év múlva, 10 év múlva azon gondolkodni, hogy akkor most ez sikeres volt, vagy nem. Csak ne söpörjük le az asztalról. És minden magyar edzőnek kutya kötelessége segíteni a munkáját, mert mi, akik voltunk kapitányok, pontosan tudjuk, hogy milyen emberpróbáló feladat ez. Hogyne, hát mi a hátat fordítanak nekik. Támasztanátok bármiféle eredménykritériumot? Tehát, hogy legyen múltja? Mert én otthon gondolkoztam nagyon sokat azon, hogy kik azok a külföldi edzők, akik nálam mondjuk beleférnének eredményesség alapján, meg szakmai múlt alapján abba, hogy magyar kapitányok legyenek. Hát először is költözön ide. Ez az egyik dolog. Másik, lefogadom azt, hogy ezen névsorból senki sincsen rajta az MLS listán, legalábbis én nagyon meg lennék lepődve, aki nálam mondjuk kapitányként szóba jöhetne úgy, hogy beleférne mondjuk egy magyar váltott
kis szövetségkapitányi székébe. Mondd a névsor. Tehát mondjuk van egy Fred Rutte Hollandiából, aki mondjuk azért több helyen megmutatta azt, meg a holland iskola amúgy is most különösen 8-1 tekintetében népszerű lett. De van egy Gert-Jan Verbeek, aki ráadásul még állás nélküli edző is most már, mert eléggé önfejű ahhoz, hogy menjen a saját útján, és ezt nem viselték el a holland klubjánál. Ha mondjuk nézzük a német modellt, akkor Thomas Schaaf, aki a Werder Bremánál 15 éven keresztül volt vezetőedző. De ha elmegyünk mondjuk Belgiumba, akkor Michel Prudhomme, aki szintén. És én most csak olyan edzőket mondok, akik az elmúlt 5 évben nem csak hazai szinten tettek le valamit, hanem a klubcsapatukkal legalább egyszer benn voltak negyeddöntőbe. Tudod, mi az egy bajom ezzel, Attila, hogy mi az elmúlt, most már nem 20 évben, hanem elmúlt 30 évben mindig követtünk valamit. Valami kultúrát kezdtünk el követni. Ugye volt német modell, volt holland modell, volt stb. Nem akarom semmit mondani. nem végig. De hát most mondtad ki az igazat. Hát mindegyiket lesöpörtük az asztalról. Ezt néztem meg, hogy ugye 2000-es években 7 szövetségi kapitányunk volt főállásban. Ne legyen előítéleted, mert lehet, hogy ezek a nevek bent vannak az elnökségnek a listáján. Szerintem nincsenek. Nem tudom miért, én azt gondolom, hogy nincsen. De ugye 2 évig elkezdtünk építkezni, fölépítettünk félig egy házat, aztán utána jött a dózer, és mentünk vissza alapot ásni. Mert változott az MLS, változott az MLS elnöksége, és azok, akik azt a programot elfogadták, azok azzal együtt, hogy nem lett sikeres a válogatott, ami azért előre várhatóan garantálva volt, mert azért főleg az előző időszakban azért semmi esélyünk nem volt arra, hogy kijussunk. Már gyakorlatilag a 4.-5. forduló után már leírtak bennünket, hogy mi már úgyis csak valahol vertmezőnybe tartozunk. Utána elment az MLS elnök, elment az MLS vezetés, gyakorlatilag az egész elnökségi tagság, és úgy, ahogy van, utána jött egy új. Annak megint egy új elképzelése volt. De most ez nem biztos, hogy bekövetkezik. Tehát most azért most már a harmadik bizottság jön. mennyire segít az elképzelésekben most, hogy azt mondtad, hogy ne legyenek előítéletei, mert lehet, hogy rajta vannak a nevek, tehát az elnökség, vagy az elnök úr megosztja a szakmai bizottsággal? Nem, a szakmai bizottság ez egy javaslattevő bizottság, nem osztja meg, biztos, hogy van olyan ember, akivel konzultál, velem nem, de ez nem azt jelenti, hogy ne segítenénk maximálisan a munkájukat. Tehát én úgy gondolom, még egyszer visszatérek arra, amit láttak a belgák, hogy a mi utánpótlás válogatottjaink azon a mezsdjén, azon az úton indultak el, ami mindenféleképpen üdvözlendő és terjeszthető az akadémiák irányába is, ami a rendszert jelenti. És ez a lényege az egésznek, hogy igenis tudnak rendszerbe gondolkodva játszani, futballozni. Nagyon bízom benne, hogy a Mészöly Géza által vezényelt U19-es csapat nagyszerűen fog helytállni a következő évi világversenyen. Igen, csak ez még mindig kevés ahhoz, hogy ez megváltozzon. Gonosz kérdést azért hadd tegyek fel, hogyha a szakmai bizottság elnökével nem osztják meg ezt a listát, és nem kérik ki a véleményét, ezen akkor gondolkodtam kivel? én is. Tehát akkor kivel konzultál az MLS bizottság vagyunk, és akkor fölteszek egy másik kérdést, hogy mindenki utánpótlás nevelésről beszél, és mindenki, hogy sikereket kell érni utánpótlás szinten. Utánpótlás szinten nem az lenne a fontosabb, hogy tanuljanak meg futballozni? De a futball tudás. Na de 17 éves korig, 18, utána már lehet eredményt kérni. Utána lehet kérni az eredményt. Egyszer kitévettem alacsonyabb, tehát ilyen fiatalabb korosztályok meccsen, és az eredménye fontos. Hát, nem az a fontos, hogy edzők dolgoznak ott. Nem az a fontos, hogy jobban és ballal is tudjanak rendesen 20 méteres paszt adni. De Attila, de ma már kinek a érdeke az, hogy egy csapatnál olyan edző dolgozzon, aki nem akar tovább lépni. Hát azok vállalják el a gyerekeknél az edzőséget, aki saját magával szembe támaszt egy igényt, és eredményt kell produkálnom ahhoz, hogy fölfigyeljenek rám, és ne 30 000-ért dolgozzak, hanem majd legközelebb 130-ért. Aztán esetleg 330-ért. De amit itt említettetek, hogy áramlik be a pénz a magyar utánpótlás futballba. Ezzel vissza lehetne adni de a ez csak most kezdődött. Világos, csak mondom. Most kezdődött, ennek az eredményét még nem látjuk. Én 10 évre gondolkodom, tehát azért nem hiszek én abba, hogy itt mi most sorozatban majd külföldi kapitánnyal világversenyekre fogunk kijutni 2 évente. De ezt külön kell választanunk. Nem, külön kell választanunk. Ez egyik olyan hatással van a másikra, nem? Hogyha abból indulunk ki, amit mondtatok, hogy jön egy külföldi kapitány, aki el tudja fogadtatni magát, aki meg tudja valósítani az elképzeléseit, ami mondjuk a háttérre vonatkozik, lesz valamilyen eredmény, mert azért az látszik, hogy persze most borzasztó nagy az elkeseredés, de mondjuk egy győztes meccs után meg borzasztó nagy a rajongás. Tehát azért eléggé változik ez a helyzet egyik napra a másikra. Tegyük össze a 2 éves újságcikkeket egymás mellé. Jó, nehezen felejtik ezeket a sikertelenséget a szurkolók, de azért 2-3 győzelem és egy kis siker, az mindig mindent elfelejtett velük. Románia, Észtország, ott az élő példa. Zsuzsák Balázs, és akkor nem csak a médiát vesszük elő, vegyük elő a játékosokat, ők is elfelejtik azt a 0-3-at, ahol tulajdonképpen, amit ugye mindenki mondta, hogy Amsterdam elvesztettük a becsületünket, az Bukarestbe szépen elment már.
Persze, nem a holland meccsről várta itt senki az extrát. A holland meccsben szerintem csak a gólkülönbség volt az, ami mindenkit agyonütött. Az nagyon fájt mindenkinek, mert annyi különbség azért nincsen, mert a hollandok azért a izéknek nem rúgtak annyit, az Andorrának nem rúgtak annyit, mint nekünk. Nem ez a lényeg, hanem a lényeg az, hogy ezt Romániába kellett volna kicsikarnunk ezt a lehetőséget. A két román meccsen, tehát a hazain és az idegenbelin. Jó, tegyük fel, hogy elfelejtődnek ezek a dolgok, tegyük fel, hogy a külföldi kapitánnyal lesznek sikerek is majd, ebből adódóan nyilván nőni fog majd a válogatottnak a presztízse, nőni fog az edzőnek a presztízse, és nőni fog talán azoknak az edzőknek is a presztízse, akik foglalkoznak ezekkel a játékosokkal egyébként nap mint nap, akár ebben az országban, akár ezekben a klubokban. Tehát óriási hatással lehetne egy ilyen siker, csak mert azt mondtad az előbb, hogy külön kell választani ezt a két dolgot, de ebből a szempontból viszont nagyon is összefügg ez a két dolog. Igen, összefügg, egymásra épül. De ettől még a kirakatot azt lehet külön kezelni. Tehát a kirakat az, amit a néző lát, amit a szurkolók látnak és tapasztalnak azzal, hogy a stadionba kimennek és megnézik a válogatottat, de azért az U21-es meccsre már csak 500-an mennek ki, és a tévé még adja, de az alatt már nem. Tehát az már nem látszik. Ott kellene a szisztematikus munka, és ott kellene azokat a követelményeket betartani, kőkeményen betartani, és arra kellene épüljön, hogy eljusson addig az U21-ig, és azt már lássa az a mindenkori szövetségkapitány is. Hadd kérdezzem meg, bocsánat, hogy említetted a kirakatot. Te, neked most van-e elképzelésed arról, nem kell nevet mondani, csak elég, ha személyiségeket mondok, hogy ki dizájnolja azt a kirakatot? Egy pillanat, ezt megtudjuk a következő részben. Remélem nem felejtették el. A kérdés az, hogy ki fogja dizájnolni a kirakatot. Várhidi Péterhez szólt a kérdés, és persze nem nevet várt az előbb az Attila, hanem milyen típus legyen az a szövetségi kapitány, aki majd dizájnol. Mindenféleképpen azt gondolom, a magyar futballnak nagyon fontos lenne afelé haladnia, hogy az illető, aki majd a szövetségi kapitány, elismert ember legyen. Tehát mindenki által ismert ember legyen, mert ez nagyon fontos, mert a nevet tudjuk eladni. Az az első lépés, legalábbis itt Magyarországon nagyon fontos a név. Nagyon fontos, hogy a játékosokkal egy nagyon jó kapcsolatot tudjon kialakítani, munkás edző legyen, tehát járja a világot, mert ugye a világban játszanak a játékosaink, legyen napra kész mindenkiből, közben azért felügyelje egy picit a fiatalságot, mert nagyon fontos az, hogy kihez jut hozzá, kik lesznek a következő lépések, ezért lakjon itt, próbáljon kapcsolatot tartani legalább az U19-ig visszafelé, azért, hogy lássa, hogy kik azok, akik következő lépésbe beléphetnek, és hogyha ennek mindenkinek megfelel, akkor adjunk neki 5 évest. Ismersz ilyet? Biztos, hogy találnék. Ismersz ilyet? Most per pillanat el kéne gondolkodnom. Én névben nem, azt mondtátok, hogy névben nem gondolkodom. Ezt mondtam, igen, de azért miután ezt így felsoroltad, elkezdett motoszkálni a fejemben, hogy vajon van-e neved is kapcsolva. 5 féle elképzelés, de már elég, ha 4-nek ott megbukott nálam a dolog, hogy lakjon itt, vagy éljen itt. És nem, mit azért teszik hozzá. Azért Paulo Sousa itt lakott. Tehát azért ő ide költözött. De volt olyan szövetségkapitányunk, aki csak a meccsekre jött. De például Gábor ugye írt egy blogot egy héttel az amszterdami meccs után, tehát szerintem abból nekem az jött, hogy neki is vannak elképzelései, hogy ki lehet az az ember, aki odaállhat a kapitányi hídra. Én annyival egészíteném ki ezeket a jellemrajzokat, amiket Péter mondott, hogy nem csak azért fontos a név, amit az előbb is mondtam, tehát nem csak szakmai szempontból, a szurkolók fogadják ők el. Most Attila egyébként szakmai szempontból nagyon jó neveket sorolt, csak nem biztos, hogy ezek mögé a nevek mögé a szurkolók úgy oda tudnak állni. Ezért kérdeztem, hogy PR kapitány kell, vagy szakember? A legjobb az lenne, hogyha a kettő együtt. De egyet tegyünk tisztába, és ez nagyon fontos kérdés. Attól, ha valakit kiválasztunk, mert megfelel nekünk ennek a követelménynek, ha kikap 2-szer, nem lesz rosszabb edző. Ebben egyetértünk. Tehát akkor nem kell azért leváltani. Azt én nem is mondtam. Tehát én nem értek egyet ez a folyamatos leváltogatással. Ezért hagyjuk meg őt dolgozni. Tehát hagyjunk neki 4-5 évet nyugodtan. Ha valami olyan dolog van, ami előre nem kiszámítható, és abszolút nem tudja vállalni, mert nem tud különösebb dolgoknak megfelelni, ezt úgy is lehet látni 1 év után, 2 év után. A futballvilágban elképzelhető, hogy például kapjon egy olyan erősen eredménycentrikus fizetést, amiben benne van az, hogy oké, kapsz időt, tehát mondjuk írjunk alá 5 éves szerződést, maradjunk ennél a példánál. Nem kell kijutnod az első világversenyre, csak a másodikra, ami a te ciklusodba beleesik. Cserébe van mondjuk havi, számokat mondok, senki ne értse félre, havi 1 millió forintos fizetésed, de abból csak 500-at kapsz most meg,
Az összes többit megkapod, ha a célt teljesíted. Nem találsz. Ezt a magyarokkal meg lehet csinálni. A magyar edzők. Azt mondtad, hogy 3-5 évet, de hogyha mondjuk a második év közepetájékán egy nagy nevű elfogadott edző beleszalad egy ilyen 8-1-es vereségbe, akkor másképp történik, mint ahogy történt ez most? De mi most a szövetségkapitány kapott ki könyvekből? Azt kérdezem, hogy másképp történik? Most a szövetségi kapitány kapott ki? Ne történjen másképp. De most azt gondolod, hogy most a szövetségi kapitány kapott ki? Nem, de ez már akkor nem helyén való, hogy visszakérdezel. Nem. Megoldható lenne szerinted a második év közepe felé? Meg. Hogy 8-1-el egy olyan edző pusztán azért, mert nagy nevű, mert elfogadja a közvélemény, egy darabig el fogja fogadni 8-1 után is a nagy nevű külföldi szakember? Ha azt látja a játékos, hogy ennek az edzőnek megvan minden bizalom, és ez maximálisan tud dolgozni, és ezt a játékos is látja, nem lesz 8-1. Ó, értem. Nem lesz 8-1. Akkor most megint tyúk-tojás problémánál tartunk, úgy érzem. Itt a magyar futballban sokszor felvetődik ez a kérdés. De ez egy nagyon súlyos dolog, amit mondasz. Ezek nem véletlenül alakulnak ki. Tehát amikor egy játékos érzi, hogy már a bizalom elkezdett távolodni, és most már eljutottunk a végéhez, és ezt az Imre is átélte, ha elismeri, ha nem. Én is átéltem. Másképp néznek rád a játékosok, mint amikor a maximális elismertségben azt mondták, hogy te vagy az edzőnk, te vagy a szövetségkapitányunk, te csinálod végig ezt a programot, és onnantól kezdve majd meglátjuk, hova jutsz. De amikor ez a bizonytalanság elindul, és a pletykák terjengenek, akkor már lehet, hogy a telefont se veszi föl. Azután lesz egy öngerjesztő folyamat ebből? Akár keleten belül? Én elmondom az én történetemet. A lettországi mérkőzésig nagyon nagy harmóniába dolgozhattunk végig, és ott lehetett érezni, az eredmény 1-3 volt, megrendült a bizalom, és onnantól kezdve már nagyon nehéz volt helyreállítani azt a fajta szakmai rendet, ami elvárható ahhoz, hogy eredményt érjünk el. Kimondatlanul ki kell jutni a következő világversenyre. Tehát ez így van. Akár külföldivel, akár magyarul. De ha 3-1-nél is megrendül a bizalom, és nem jutunk el 8-1-ig, akkor megint csak ugyanott tartok az előző kérdésnél. De fogadják el azt az embert, álljanak mögé teljes mellszélességgel. Ne legyen olyan probléma, mint ami nekünk volt. Zalaegerszegen játszó meccset, Hévízem, edzőtáborozol. Elég nagyváros Hévíz, és András Idályra jársz edzeni. Hát nézd meg a térképet. Egy játékos nem lehet becsapni, aki hazajön hétközben azért, hogy egy válogatott barátságos meccset lejátszol. Peti, azt nem lehet. Ez most már sokkal jobban szervezik. Hát ez most már jó, de azért mondom, hogy ilyeneket ne kövessünk el. Álljunk mögé annak az embernek, és adjunk neki bizalmat. És a mi dolgunk, főleg akik a szakmában dolgoznak, a legnagyobb bizalom az, hogy ha nem kritizáljuk, hagyjuk, hogy hagyd dolgozzon, hagyjuk, hogy lássuk azt, hogy mi az elképzelése, hogy mit szeretne. És te látod erre a lehetőséget az összefogásra, vagy szóval látod azt, hogy ez elfordul? Muszáj, hogy legyen. Muszáj, hogy legyen, az nem egyenlő azzal, hogy ez így is lesz. Nyakamat nem lehet rátenni, de természetesen nincs más. Hát nincs más lehetőség. Egyetlen egy dolog egyébként erről csak, hogy a játékos mennyire bízik az edzőben, hogy ez Zlatan Ibrahimovićnak az önéletrajzi könyvében írja azt, hogy amikor a Juventusnál volt, tehát hogy Fabio Capello körül egy olyan aura volt, mint edző, hogy egyszerűen nem mertek neki visszaszólni, ha ő valamit mondott, a szentírás volt, ha megszólalt az öltözőbe, pisszeni nem pedig lehetett. Ő profi futballista. Igazából erről van egy szó, hogy egy ilyen légkört vagy kell. Ugyanez a helyzet a Sir Alex. Emlékeztek a fejbe rugott cipővel? Egy játékos tejet talált a cipőjével? És? Mi lett belőle? Lett belőle egy cikk, de Beckham nem szólalt meg egyszer sem. Elmondta a Sir Alex, hogy mikor értékelt, kérdezték ott az emberek. Hát azt mondja, hogy előtte egy etikai kódexet készített el, hogy ez olyan, mint egy család. És azonnal értékelt a mérkőzés után, mert minden olyan információ, ami benne felgyűlömlett, azt azonnal kapja meg a játékos. Ebben vannak nagy érzelmi hullámok is, és mindenki úgy álljon már föl, hogy a következő feladatára koncentrálja. És az a lényeg, hogy itt nem lehet megsértődni. Itt se. Tehát nem lehet megsértődni a magyar futballistának sem. Tehát, hogy kifelé és befelé is ugyanennek kell lennie, tehát a játékosokkal szembe ilyen tisztelete kell, hogy legyen az edzőnek, és amiről itt az előbb beszéltünk, a szurkolókkal, médiával, közvéleménnyel szembe is ilyen tisztelete kell, hogy legyen az edzőnek, és igazából ezért, tehát amikor arról beszélünk, és az MLS is arról beszél, hogy külföldi kapitányt hoz, sajnos az tény, hogy ilyen tisztelettel, bizalommal bíró magyar edzőt jelen pillanatban nem talál. Én nem tudom kihagyni egy dolgot, hagyd mondjak el ezzel kapcsolatban. Ugye sokan azt mondják a magyar játékosok, hogy
legyen az egy elismert tekintély, hogy a futballtudás, meg a futballmúlt, meg a stb. Nem az a lényeg, hogy edzőként milyen sikerei voltak. Mourinho hol kezdte? Futballozott? Tolmácsként. Tolmácsként kezdte. Majd lett belőle a világ egyik leghíresebb. Annak arra miért néznek föl érdekes módon? Mert elfogadták, mert oda tették, és azt mondták, hónaptól ő az edző. És az náluk külföldön szent és érthetetlen. Az edzőnek nem szólunk vissza, az edzőt nem kritizáljuk, az edzőnek az a dolga, hogy mondja meg, hogy mit csináljak a pályán. Én kimegyek, megcsinálom a pályán, mert egy kirakatba megyek ki, egy színházba megyek ki, ahol hétről hétre bizonyítanom kell, mert senkit nem érdekel, hogy az előző adáson mit mondtam, és onnantól kezdve akkor nem kellene megszólalni. Hát igen, csak kristálytiszták a viszonyok. A játékos mindenféle helyzetben önmagáért felel. Igen. Az edző, a szövetségi kapitány az egy közösségért, egy csapatért felel, tehát mivel ezért felel, minden felelősség az övé, minden jogosítvány az övé, és aztán a végén pedig minden olyan probléma is, ami fölmerül akár az eredménytelenség, az is az övé. Igen, és mint említette, ugye, hogy játékos tekintés hasonlók. Ugye mindannyian múltból hoztunk példákat, akár Fergusonra gondolunk, de a jelenben is megfigyelhető ez, mert például a Rómánál mi zajlik most. Tehát Rudi Garcia gyakorlatilag egy tök ismeretlen edzőként odament, és azt hiszem a Tottit úgy egy beszélgetés alatt tette helyre, és most elbírja azt, hogy kispadozzon, elbírja azt, hogy lecseréljék, és nézzünk rá az olasz bajnokság tabellájára. Igen. Tehát első helyzet, AS Róma egyébként hibátlan abban a mezőnyben, ahol a rajt előtt 80%-ot adta az aranyat a Juventusnak. Attila, vannak olyan szabályok, ami 50 évvel is helytálló volt, és lehet, hogy 50 év múlva is, tehát amikor a múltból veszünk például. Igen, nem csak arra mondtam, hogy a jelenben is igaz ez, hogy igen, nem kell kiveszőnek hinni azokat az értéket, hogy egy edző rendet tud csinálni az de van ez így a magyar pályán? Ugyanakkor 6 évvel ezelőtt éppen egy Arsenal vereség után érkezett a Sir Alex Magyarországra, igen, és úgy lépett át az egészen, mintha nem is történt volna meg, mert már következő feladat. De hogyha most egy kicsit ellépünk a szövetségi kapitánytól, ez jellemző magyar pályán valahol, hogy ilyenek a viszonyok, hogy a játékosok így tekintenek? Játékos és edző viszonyáról beszélek. Hát sajnos azért azt el kell ismerni, hogy ma a klubokban a vezetők is elsősorban a játékosért vannak, hiszen abból lehet pénzt csinálni. De mert ez itt kezdődik, nem? Hogy a klubban mennyire van meg a tisztelet, mennyire van meg a fegyelem, mennyire tanítják meg már kicsikorban a gyerekeket arra, hogy... A kicsikor, ez a lényeg, hogy ott tanulja meg. Úgy nőjön föl a gyerek, hogy azt, hogy már tudja, hogy az edzőbácsi szent és érthetetlen, ugyanakkor sajnos az is igaz, mert most nem akarok egyetlen egy szülőt sem. Tényleg sem, ez most nem arról szól, hogy megbántunk-e valakit vagy nem, hanem keressük a kiutat, hogy az nem lehet, hogy amikor a gyerek lejön a pályáról, akkor az apuka megveregeti a fejét, és azt mondta, ne foglalkozzál vele, ezzel a gyerekkel nem lehet együtt futballozni, az edző nem tudom miért cserélt le. Gyakorlatilag már onnan elkezdődik egy óriási játékos uralom. Ugyanakkor tudomásul kell venni, és a közgazdász felé fordulok, a Gábor felé, hogy hát a klubnak a vagyona igazából a játékosaiban van. Ez így van. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos tétel, és igen, a játékost azt észre kell venni, hogy kiből lesz, nevelni kell, gondozni kell, fel kell tudni vezetni a profi futballba, és aztán lehet, hogy el kell adni. Mert amikor megkérdezték a Szőrt, hogy az utolsó időszakban hogy tervezett, azt mondta, 3 évvel előre tudott tervezni. Mi 3 hétre sem nagyon tudtunk előre tervezni. 3 évre tudott előre tervezni, mert pontosan tudta már, hogy kit kivel fog kiváltani. Tehát akkor tekintély és türelem, hogyha 2 dolgot kéne kiemelni, akkor gyakorlatilag ez a 2. Teljesen, én tényleg hiszek a magyar futballnak a jövőjében. És nem a felemelkedésében, mert nem kell felemelkednünk, mert elindultunk. Igen. Csak most tegyük helyre ezt a 3-0 meg a 8-1-et, vegyük úgy, hogy a 2013 ősze nem sikerült a magyar futball szempontjából. Lehet, hogy a játékosok nem voltak toppon, nem játszottak a klubjukban, stb. Lehet, hogy ezzel most elodázunk valamit, de mi tudjuk, hogy mögötte mi van. És tudjuk azért a kiutat. Nem tudunk ennél jobb végszót. Remélem, hogy egyszer majd igen, de ebben a pillanatban biztos, hogy nem. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok. A nézőknek pedig nagyon szépen köszönjük a figyelmet, nézzenek bennünket a továbbiakban is, viszontlátásra!